Nem hiába van az a mondás, vigyázz rá, mint a szeme fényére. A szemünk a legfontosabb érzékszervünk, a látás hiánya a leginkább hátrányos helyzet az összes érzékszervi probléma között. A szem olyan szerv, amely lehetővé teszi a környezet vizuális észlelését. Fény jut bele a körülötted lévő virágból, majd a szem vizuális információkat küld az agyadba. A szemünk körülbelül 200 fokban lát minden irányba, beleértve az oldalirányú perifériás látást is. A szemek egyes részei együtt dolgoznak, így lehetővé teszik a képek, színek, a mozgás és a mélység láthatóságát. Szemeink több millió színt láthatnak különböző árnyalatokban, ma a szemmel, látással kapcsolatos alapvető fogalmakat tekintjük át, majd később egy másik videóban beszélünk majd további fontos szemmel kapcsolatos dolgokról is. Szeretném először megköszönni az Ormos Intézetnek, a csatorna állandó támogatójának, hogy támogatja ezt a csatornát. Az Ormos Intézet egy jó felszerelt magánklinika, ahol nem kell várni, az elérhetőségük pedig a videó alatti leírásban megtalálható. Nos, számos körülmény befolyásolhatja a szem működését. Beleértve az olyan gyakori látási problémákat, mint a rövidlátás vagy az asztigmatizmus, ugye amikor nem egyforma kerek a szem minden görbület irányában. Aztán vannak a szemsérülések, hát ezekre külön kitérünk majd. Léteznek olyan betegségek és rendellenességek is, amelyek nem feltétlenül a szemmel kapcsolatosak, mégis hatásuk lehet a szemekre és a látásra. Ilyenek az autoimmunbetegség, de főleg a cukorbetegség és a magas vérnyomás. Bár a látást természetesnek vesszük, és nem sokat gondolunk a szemünkre, a szemünkkel történő problémák adott esetben súlyos látásromláshoz vezethetnek, melyeket érdemesebb megelőzni, mint akkor megoldást keresni, ha valami már kialakult. A szem egy igen precíz szerkezet, és eléggé összetett is. Nézzük meg, hogy melyek a fontosabb részei, ez szükséges ahhoz, hogy megértsük azt, hogy a különböző szembetegségek azok hogyan épülnek fel, hogyan alakulnak ki. Először is van az irisz, a szem kívülről látható színes területe. Ez adja a szem színét, lehet ez kék, zöld, mogyoró, barna vagy sötétebb barna árnyalatú. A szín a melanin tartalomtól függ, a kékben és a szürkében van a legkevesebb, a sötét barnában pedig a legtöbb. A szemszíne idővel változhat, különösen csecsemőknél. Sok baba kék vagy szürke szemmel születik, amely az első 1-2 évben elsötétülhet, vagy megváltozhat a színe, ahogy a melanin termelése és eloszlás az iriszben tovább fejlődik. A következő képlet a kornea, azaz szaruhártya. Ez egy átlátszó réteg, amely az íriszt fedi. Víz és kollagén alkotja. A könny védi a szaruhártyát és biztosítja a folyamatos kenést. A szem kiszáradása, túlságosan kevés könny, komoly sérüléseket okozhat, az ember nem is gondolná, milyen fontos szerepet tölt be azon kívül, hogy hagymavágáskor elered, és a hölgyek gyakran használják például céljaik elérésére a könnyet, bár ez nem tartozik szorosan a könny feladatai közé. Pupilla, ez a fekete kör, amely egy nyílás vagy ablak az írisz közepén, kitágul és összehúzódik. Így szabályozza, hogy mennyi fény jusson a szembe. A szkléra, magyarul ínhártya, a szemed fehér területe, ez veszi körül az íriszt. A kötőhártya egy átlátszó vékony szövet, amely lefedi a szklérát és kibéleli a szemhéjak belsejét. Ha tehát valakinek kötőhártya gyulladása van, például allergia miatt, ez a hártya pirosodik ki. A szemlencse a pupilla mögött helyezkedik el. Fókuszálja a szembe érkező fényt, és ezt a fényt küldi a szem hátsó részébe. Az egész olyan, mint egy mini fényképezőgép vagy vetítőgép. Ugye nyilván ezeknek a megalkotásakor a szemet használták mintaként. A retina a szem hátsó részének belső hártyája.
olyasmi, mint a fényképező gépekben a szenzor. Az idegrendszer kihelyezett része, és bár anatómiailag a szemhez tartozik, ugye az elhelyezkedése miatt, a sejtjei és a kapcsolatai egyértelműen az idegrendszer részévé teszik. A retina érzékeli a lencse által fókuszált képet, és azt elektromos impulzusokká, idegi jelekké alakítja át. A retinán kétféle sejtet lehet találni, különböző funkcióval vannak, rudak. Ezek olyan sejtek, amelyek segítik a látást gyenge fényben, azaz a fényerősség különbözőségeit érzékelik. És aztán vannak a kúp alakú sejtek, ezek olyan sejtek, amelyek színt érzékelnek. A makula, ez egy kis terület a retinán, ez felelős a központi látásért, és segít látni a finom részleteket és színeket. A látóideg a retina mögött található, ez vezeti el a retinában keletkezett információt az agyba, amely azután értelmezi a vizuális információt, és ezáltal jön létre a vizuális érzékelés. Vannak a szemben még izmok is, ezek egy része szabályozza a szem helyzetét és mozgását, más izmok pedig az íriszt tágítják vagy szűkítik, ezáltal szabályozva a szembe jutó fénymennyiséget. A harmadik izomcsoport pedig a lencse formáját tudja megváltoztatni, lehetővé téve a lencse fókuszáló képességét, ugye, vagy vastagabbra, vagy laposabbra engedik ezek az izmok. A szem legnagyobb részét az üvegtest teszi ki, amely egy átlátszó gél, amely kitölti az egész szemet. Védi és megőrzi a szem formáját. Tehát összefoglalom, hogyan működik a szem. A fény a szaruhártyán keresztül jut be a szembe, és eljut a lencséhez. A pupilla mérete változik attól függően, hogy mennyi fény jut a szembe az adott pillanatban. A szaruhártya és a lencse megtöri a fényt, hogy fókuszba állítsa azt, amit látunk. Ettől lesz éles a kép. A fény, azaz ez a kép eléri a retinát a szem hátsó részén, oda lesz kivetítve, és a retina a képeket elektromos impulzusokká vagy jelekké változtatja. Ugye a kép rávetül a retinára, és innentől kezdve a látóideg továbbítja ezeket a jeleket az agy azon részére, amely a látókéregben van. A látóideg mindkét szemből egyszerre szállít jeleket. Emiatt van térérzékelés. Az agy értelmezi a látottakat, és egyesíti a két szemből érkező vizuális információt, mindezt egy tiszta képbe egyesíti. Nos, több száz állapot, rendellenesség, betegség és sérülés érinteti a szemet. Egyes állapotok szemfájdalmat okoznak, mások látásromláshoz vagy látásvesztéshez vezethetnek. A szemet befolyásoló állapotok a következők. A látás életkorral összefüggő változásai. A szem az életkor előre haladtával változik, sokak szemében keletkezik lebegő vagy úszó tárgynak látszó képlet. Van, amikor villogást érzékel valaki. Egyes esetekben szürke hályog, makuladegeneráció vagy leváló retina fordulhat elő az öregedéssel. A preszbiópia, avagy öregszeműség a közeli fókusz elvesztését jelenti, és általában 45 éves kor körül alakul ki. Sokféle betegség érinteti a szemet, beleértve a vele született szürkehályagot, a zöldhályagot és a látóideg sorvadást. Számos fajta fertőzés és irritáció is kialakulhat. Kötőhártyagyulladás, a szemhéjgyulladás, a árpa, és számosokból létrejöhet például szemszárazság is, ezek vörösséget, duzzanatot és kellemetlen érzést okoznak. A balesetek szemvérzést, fekete szemet, égési sérüléseket és irritációt okozhatnak. Idegen tárgyak is károsíthatják a szemet. Lehetnek aztán problémák a szemizomzatával, strábizmus, azaz kancsalság okozhat például változást a szemek megjelenésében, és látásromláshoz is vezethet. Optikai jellegű látás problémákból is van szép számmal. Az asztigmatizmus és a távollátás befolyásolják, hogy a szem hogyan töri meg a fényt, és hogyan állítja fókuszba a képet. Aztán van színvakság, ez lehetetlenné teszi különböző színek látását.
Vannak, akiknek problémái vannak az éjszakai látással. Besötétedik, akkor nem lát jó. Farkasvakság például. Daganatok is előfordulhatnak a szemen belül, például a melanóma, vagy a retina sejtjének burjánzása is lehetséges. Igen sokféle szembetegség fordulhat tehát elő, és akkor még nem is beszéltünk a szervezetben előforduló rendszerbetegségekről, a diabétesz és a magas vérnyomás hatásairól. Ezeknek komoly kihatása van a látásra. A legfontosabb szembetegségeket ennek a videónak a második részében fogom elmondani, mert túl sok minden lenne, hogyha ebbe a videóba próbáltam volna besűríteni, úgyhogy lesz hamarosan egy következő rész, ahol a legfontosabb szembetegségekkel fogunk foglalkozni, ami úgy gondolom, hogy mindenkit érdekelhet. Köszönöm a figyelmet, jó éjszakát!